Én is mindenkit itt Homorod Újfaluban, a Hargita hegység lábánál, a kis Homorod völgyében, a Hargita megye legdélebben fekvő településén, ahol ma kicsi és nagy, ifjú és fiatal, vendég és hazaérkező ünnepel. Falunapokat szervezett ez a kicsi falu, ahová nem csak az innen elszármazottak jöttek haza, hanem testvérfalunk meghívottjai, cserépfalvi vendégeink, és mindenki, aki a határon túlról érkezett, mint családtag jött ide haza hozzánk. Köszöntjük itt őket, nálunk, Homorod Újfaluban. 6 év után ismét itt vagyunk, kicsi falu piacterén, hogy újra együtt lehessünk, hogy örüljünk, örömkönnyeket törüljünk, és lelkileg feltöltődve, kicsit ünneplőbe öltöztessük a szívünk is. Ebben segít az előttünk álló pár óra, amikor a hosszas készülődés, izgulás, próbák után színpadra állunk, és egy csepp kultúrával tesszük ünnepibbé, szebbé ezt a falu ünnepet. Elsőként a falunk legkisebbjei, a jövő generációja mutatja bennek a hosszas készülődésnek a próbának eredményét. Igen, ők a jövő, most még apróságok, de pillanatok alatt megnőnek, szárnyat bontanak, és a szélrózsa minden irányába széledve adják tovább, amit itthon tanultak. Szinte 15 éve annak, hogy én is ekkora voltam. Most ők, az is, mint ők, én is az iskola padjába ülve vártam az új tanítónénit. Harmadik, negyedikesek voltunk gyerekek, és nem tudtuk eldönteni, hogy örüljünk-e az újnak, ami mindig várakozással teli, vagy féljünk, mint általában az új dolgoktól, az új eseményektől. Aztán izgalommal teli ültünk az iskolapadban, teli érzésekkel lestük az osztályajtót, hogy ki fog belépni. Egy magas, kedves arcú tanítónéni lépett be, ő nem volt más, mint Györke Irma, aki azóta se hagyta el az osztályt, ahová lassan 15 éve belépett. Itt van azóta is, tanítja a betűvetést, a számok világát, az életet, hiszen az óvodapadjait elhagyva kezdjük megérteni a világot. Kezdünk könyveket olvasni, kezdünk egyre többet tudni a környezetünkről. Irmus tanítónéni sok kis diákot indított el ezen a csodaúton, ahol egyre több ablakot nyitunk a világra. A mostani kisdiákok is egy újabb nemzedék, akik az ő útmutatásával haladnak az úton. Most ők következnek. Fogadjuk szeretettel a Homorod Újfalusi Általános Iskolások és Óvodások közös műsorát Györke Irma tanítónéni és Sata Zsuzsa óvonéni vezetésével. Thank you.
faluból való vers. Nagyváros, nagyváros, ahol az út is járda, ott szeretnék járni én is iskolába, villamossal mennék, ha az eső esne, cipőt csak utolnék minden áldott este, ellaknék én bennem nagyváros, nagyváros, mert a mi kis falu sokszor bizony sáros, de van egy hű kutyám, két kicsi bárányom, húsulnék, ha tőlük el kellene válnom, talán még sírnék is, ha senki se lássa, s ki járna helyettem a mi kis iskolánkba. Nagyváros, nagyváros, ne csábíts te engem, maradok holtomig itt, ahol születtem. A haza. Tudjátok-e, mi a haza? Az a hajlék, hol születtünk, hol a dalka altatóan dúdolgatott dalt felettünk, hol az akász lombja borult ablak alatt az ereszre, s eresz alján csicserek a villásfarkú vidám fecske. Bárhová visz a szerencsétek, ezt a hazát szeressétek. Tudjátok-e, mi a haza? Az az udvar, hol tipegtünk, s gyönge kézzel a homokból aranyvárat építettünk. Az a kiskárt, hol virágot kötözgettünk bokrétába, s bokrétáson szenderegtünk rózsabokor árnyékába. Bárhová visz a szerencsétek, ezt az átszeresít. Tudjátok-e, mi a haza? Kéklőhegyek kaszarúja, hol a pásztor furuljáját édes búsan fújja-fújja, hol a tölgyek mohós alján kékibaják illatoznak, s gyöngyöket szor kristályvize a zuhogó patakokba. Bárhová visz szerencsétek, ezt a hazát szeresít. Tudjátok-e, mi a haza? Déli bábos aranyróna, hol a szellő messzesíkon sárga kalász ringatója, hol a népek verítékét issza be a föld göröngye. Kenyeret ad áldás terem, munkájának hulló gyöngye, bárhová visz szerencsétek, ezt a hazát szeressétek. Így szeretem ezt a tájat, ez a völgy az én tanyám. Itt nevelt fél, itt tanított beszédre édesanyám. Ha gyümölcsösben járok, vagy dombon temetőn, lenézek rá gyönyörködve, és már is érzem az erőt. Érzem, hogyha nagy leszek majd, ezt a tájat ápolom. Átjárok a hófúváson, áttörök a záporon. Mint a függönyt félrehajtom, előle a bút a bajt. Mindig leszünk itt, akiket szeretete összetart. Magyarnak születtem, magyarok őseim, magyarként tettem meg első lépteim. Magyar volt az első szó, mit kiejtett ajkam, s egy idegen országban magyarnak maradtam. Magyar az imám, s míg rá kezeim kulcsolom, s bárhol is szület, magyar. Szebb jövőről is magyarul álmodom. Magyarul születne bennem a gondolatok, bárhol is születtem, mégis magyar vagyok. Bárhová vett sorsom, bárhol élem életem, ez marad a hazám, míg élem, ahol születtem. Ez székely haza, hová gyökereim kötnek, s magyar maradok, mert magyarnak születtem.